A gyerekek, hát mivel közeledik a karácsony, persze szép feleségem kitalálja, hogy a régit, ami így jön le, világítás, ilyen cificafat darabokba, cseréljem ki másik színűre. Na hát élmény lesz körbe rakni az egész házat, így, meg mindenhova. Na mindegy, hát ez van, de jön a karácsony, ingyen van az áram, mindentől kezdve hagy világítson. Hát egyelőre így nézünk ki, körbe vagyok rakva, még hátul van egy kis darab. Ugye, itt ilyen adventi naptár lett, lehet mondani, a faluban van ilyen, hogy minden napra kivilágítanak egy ablakot, nekünk ilyen lett idén, így néz ki, és akkor, ugyebár itt is végig jön a terasznál, hátul is, csak akkor mutatom, bejövök a kapun. Tehát van ilyen karácsonyfánk, mondhatni ilyen kendik, nyalókák, bár eléggé gyengécskék, már ilyen kis napelemesek. Ugye itt jön végig a fényfűzér, még ide hátra tenni fogok egy darabot. Van ilyen kis cuki szarvasunk, ami nagyon jó, plusz ott is van egy szarvas, meg a karácsonyfa, és hátra, hát szép feleségem csinált ilyen nyugágyas világítást, meg hátul van karácsonyfa, vagy minek mondják, grincsfa inkább. Mindjárt megmutatom, közelebb megyek. És így világít ide hátul. Na hát ők lennének a grincsfák, vagy minek mondják őket. Még sapkát is kapott. És ő manó sapkát kapott. Na, akkor mutatom, hogy mit szeretnék még, de hát azt föl kell varázsolni. Erre a fára szeretnék még izzót tenni. Jó kérdés, hogy teszem föl, majd meglátom. Meg előre, a tetőre kellene ide egy szánkot föltenni, valahova oda. Na, köszi, ha megnézed a videókat. Ugye nem csak ezt, hanem a szigetüzemű napelemes rendszerrel kapcsolatos videókat is. Lájkolod őket, megosztod és feliratkozol. Na, sziasztok!